Erős Váram Istenünk, sok szeretettel köszöntök mindenkit, minden kedves nézőt, az Orosházi Városi Televízió nézőit és azokat, akik az Orosz Café YouTube csatornáján tekintik meg az Isten tiszteletünket. Mai vasárnap, húsvét ünnepe utáni második vasárnap, Jó Pásztor vasárnapja. A heti igékkel köszöntök mindenkit, János evangéliumából így szól hozzánk, Jézus Krisztus mondja, én vagyok a Jó Pásztor. Az én juhaim hallgatnak a hangomra, és én ismerem őket, ők pedig követnek engem. Én örök életet adok nekik. És a 33. Zsoltárból pedig így szól, az Úr szeretetével tele van a föld, az Úr igéje alkotta az eget, egész seregét szájának lehellette. Hirdetem, hogy a továbbiakban Isten tiszteleti alkalmaink online és tévé közvetítésben felvételről lehet majd megtekinteni. Vasárnaponként az Orosházi Televízióban 9 óra 15 perctől, és az Orosz Café YouTube csatornáján pedig minden vasárnap 10 órától. Jelenléti istentisztelet várhatóan május 2-ától lesz. Ezek rövid éneklés nélküli alkalmak lesznek, ahogy tavaly novemberben is, egészen idei év márciusáig tartottuk. Énekes, teljes istentisztelet továbbra is itt látható majd. Hirdetem, hogy szerdánként online bibliaórát tartunk, 17 órai kezdettel. Az alkalom elérhetőségét megtalálhatják a gyülekezetünk honlapján és Facebookján. Hirdetem, hogy ezen a héten eltemettük Szöllősi Mihályné született Nagy Erzsébet testvérünket, ő 91 éves korában hunyt el. Temetése csütörtökön 11 órakor a Korvin úti temetőben volt. Szintén eltemettük Lencse József testvérünket, ő 74 éves korában hunyt el, az ő temetése csütörtökön 13 órakor az alvégi temetőben volt. Ezen a vasárnapon a 261-es számú énekkel fogjuk kezdeni istentiszteletünket, az 5-ös számú liturgia lesz, a 334-es számú főének, és a végén pedig majd a 294-es számú énekkel zárjuk istentiszteletünket. Áldott vasárnapot kívánok mindenkinek, Isten áldása legyen ezen az istentiszteletünkön.
Az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Amen. Az Úr kegyelme betölti a földet, igéjével alkotta a mennyet. Újjongjatok az Úrban, ti igazak, énekeljetek neki új éneket, mert az Úr igéje igaz, és csupa hűség minden cselekvése. Krisztus meghalt mindenkiért, hogy akik élnek, ezután ne maguknak éljenek, hanem annak, aki értük meghalt és feltámadt. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme legyen mindnyájatokkal, testvéreim, Isten szín előtt gondoljunk méltatlanságunkra, és valljuk meg bűneinket. Istenem, Te érted gondolataimat, mielőtt bűnvallásra nyitom számat. Nem is bizakodom semmi másban, mint a Te bűnbocsájtó kegyelmedben. Reád bízom magamat, cselekedjél velem irgalmat szerint, az Úr Jézus Krisztusért. Amen. Testvéreim, Isten megkönnyörült rajtunk, és úgy szerette a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Dicsőség a magasságban Istennek, és a földön békesség, és az emberekhez jó akarat. Imádkozzunk. Mindenható Isten, aki egyszülött fiad megalázásával felemelted az elesett emberiséget, engedd, hogy híveid állandóan örvendezzenek abban a reménységben, hogy akiket megmentettél az örök haláltól, azok részesülnek az örök élet örömében az Úr Jézus Krisztus által, aki veled és a Szentlélekkel él és uralkodik örökkön örökké. Amen. Hallgassuk meg azt a levélbeli szentigét,
amelyet egyházunk erre a vasárnapra oltár előtti felolvasásul kijelölt, megírva találjuk Péter apostol első levelének második fejezetében a 20. verstől a 25. versig így szól. Ha kitartóan cselekszitek a jót, és tűritek érte a szenvedést, az kedves az Isten szemében. Hiszen erre hivattatok el, mivel Krisztus is szenvedett értetek, és példát hagyott rátok, hogy az ő nyomdokait kövessétek. Ő nem tett bűnt, álnokság sem hagyta el a száját, mikor gyalázták, nem viszonozta a gyalázást, amikor szenvedett, nem fenyegetődzött, hanem rábízta ezt arra, aki igazságosan ítél. Bűneinket maga vitte fel testében a fára, hogy miután meghaltunk a bűnöknek, az igazságnak éljünk. Az ő sebei által gyógyultatok meg, mert olyanok voltatok, mint a tévejgő juhok, de most megtértetek lelketek pásztorához és gondviselőjéhez. Boldogok, akik hallgatják és meg is tartják Isten szent beszédét. Magasztaljuk a Szent Háromság egyik az élőrök Istenünket, az apostoli hitvallás szavaival valljuk meg hitünket. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, ami Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt. Megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a poklokra, harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atyaisten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem az egyetemes anyaszentegyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. Most pedig a 334-es számú éneket énekeljük.
Kegyelem néktek is, békesség Istentől, ami atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassuk meg azt az evangéliumbeli szentigét, amelyet egyházunk erre a vasárnapra igehirdetési alapigeként kijelölte. Megírva találjuk János evangéliumának 10. fejezetében, a 22. verstől a 29. versig így szól. Amikor eljött a templom szentelés ünnepe, Jeruzsálemben tél volt. Jézus a templomban, Salamon csarnokában járt. Ekkor körülvették a zsidók, és így szóltak hozzá. Meddig tartasz még bizonytalanságban bennünket? Ha te vagy a Krisztus, mondd meg nekünk nyíltan. Jézus így válaszolt nekik. Megmondtam nektek, de nem hisztek. Atyám nevében végzett cselekedeteim tanúskodnak mellettem. De ti nem hisztek, mert nem az én juhaim közül valók vagytok. Az én juhaim hallgatnak a hangomra, és én ismerem őket, ők pedig követnek engem. Én örök életet adok nekik, és nem vesznek el soha, mert senki sem ragadhatja ki őket az én kezemből. Az én atyám, aki nekem adta őket, mindennél nagyobb, és senki sem ragadhatja ki őket az atya kezéből. Amen. Kedves testvérek, mai vasárnap jó pásztor vasárnapja. A pásztorolt gyülekezetnek a vasárnapja. Ezen a napon Jézus úgy áll előttünk, mint aki a mi lelkünket pásztorolja. Ugye manapság ritkán találkozunk, legalábbis itt Magyarországon pásztorokkal. Ha kitekintünk, azért a Kárpát-medencében sokfelé még vannak pásztorok, így Erdélyben sokszor lehet velük találkozni, de azért talán nem ismeretlenek előttünk. Ez a foglalkozás régen nagyon fontos volt, hisz a közösségnek az állatait ők legeltették, ők vigyáztak az állatokra. De manapság, akár itt Magyarországon, talán a pásztornak csak a tolvajoktól kell megvédeni a nyájat, más nagyobb veszély nem leselkedik rájuk, viszont annak idején mindenféle vadállat előfordult, és a pásztornak a legfontosabb feladata, amellett, hogy ugye jó legelőre vezette őket, az az volt, hogy megvédje őket a ragadozóktól. Ha jöttek, akkor akár az életük árán is a pásztorok megvédték a nyájat. És nem csupán anyagi érdekből, hanem azért, mert szerették a rájuk bízottakat. Felolvasott igeszakaszban tehát Jézus úgy mutatja be magát, mint pásztort, mint aki gondját viseli a juhoknak, mint a juhok vezetőjét. Azzal kezdődik a felolvasott igeszakaszunk, meghatározza az időpontot, azt mondja, amikor eljött a templom szentelés ünnepe, Jeruzsálemben tél volt. Érdekes, hogy ezen a héten is az időjárás szinte visszatükrözte az igének a környezetét. Ugye ezen a héten is ugye az országban volt, ahol egész vastag hótakaró lepte be a tájat. Nálunk ez nem történt meg, de azért elég hideg volt itt nálunk is. Tehát így nem nehezebb nekünk belehelyezkednünk abba a környezetbe. Tehát templomszentelés ünnepét, ami decemberünkben tartották a zsidók Jézus korában, ugye arra emlékeztettek, hogy körülbelül másfél évszázaddal korábban, Júdás Makabeus idején, tehát a Makabeus szabadságharc idején a zsidók föllázadtak a görög uralom ellen, a hellenisztikus uralom ellen, és visszafoglalták a templomot, és akkor egy gyertyatartóban, bár nem volt olaj, mégis 8 napig égett a fény. És ezután minden évben erre emlékeztek, tehát ez volt a templom szentelésének, újra szentelésének az ünnepe. És Jézus tehát ott volt. Ugye János evangéliuma beszámol arról, hogy Jézus többször megfordult Jeruzsálembe, elment a templomba. Míg a másik 3 evangélium, Máté, Márk, Lukács csak arról beszél, mint hogy csak a nagy héten lett volna Jézus ott a templomba. De János megemlíti, hogy tehát többször is ott volt. És egy ilyen eset volt, amikor tehát decemberben
templomszentelés ünnepén, ugye ma így ismerjük ezt az ünnepet, hogy Hanuka ünnepe. Ezen az ünnepen ott volt Jézus, és tanított a Salamon csarnokában. Ugye a templom az egy nagy komplexum volt, nem csupán maga a főépület volt, hanem körülötte, körülvette egyfajta udvar, különféle udvarak voltak, pogányoknak udvara, nőknek az udvara, férfiaknak az udvara, és volt egy rész, ahol a Salamon csarnoka volt. Ekkor ott körülvették a zsidók Jézust, és megkérdezték tőle, hogy meddig tartasz még bizonytalanságban bennünket. Ha te vagy a Krisztus, mondd meg nekünk nyíltan. Szegezték, oda szegezték a kérdést Jézusnak, és Jézus, érdekes, hogy nem azt mondja, hogy igen, én vagyok, hanem azt mondja, hogy hát nézzétek meg a cselekedeteimet. Ha nem hisztek nekem, akkor nézzétek meg azokat a cselekedeteket, amelyeket végeztem. Ugye vakok látnak, bénák járnak, a szegényeknek hirdetetik az evangélium, és volt, aki ugye föl is támadt. Ezek a cselekedetek mind Jézusra mutatnak. Mind arról beszélnek, hogy jön a messiás, és hogy itt van a messiás. Az Ószövetséget jól ismerő zsidók megtérhettek volna Jézushoz, de ők nem akartak. Nem akartak hinni az igének, nem akartak hinni Jézus Krisztusban. És ezért teszik föl a kérdés, hogy meddig tartasz még minket bizonytalanságban bennünket. Én nem tartotta őket Jézus bizonytalanságban, de ők nem akarták elfogadni Jézust. Érdekes, hogy Jézus azért nyíltan nem sok embernek jelentette ki magát. Egy pár emberről hallhatunk, olvashatunk az igében. Például itt János evangéliumában ott van a samáriai asszony, akinek nyíltan kijelenti, hogy ő a messiás, ő a Krisztus. De Jézus tehát a cselekedetein keresztül már beszélt róluk, már arról, hogy ő kicsoda nekik, de ti azt mondja, nem hisztek, mert nem az én juhaim közül valók vagytok. Ők, a zsidók, bár Isten választott népe voltak, mégsem akartak hallgatni Jézusra. És miért nem? Azért, mert azt mondja, hogy nem az én juhaim közül valók vagytok. Ők azt gondolták, hogy ő Ábrahámnak a leszármazottai, hát lehet, hogy testileg azok voltak, de lelkileg nem voltak azok. Miért nem? Azért, mert nem hittek Jézusban, nem hitték el, nem hittek az igében. Ők azt gondolták, azt várták, hogy majd jön a messiás, aki diadalmas lesz, aki legyőzi az ellenséget, úgy, ahogy annak idején a makebausok is jöttek, és legyőzték a hellenisztikus görögöket. Hát és azt gondolták, hogy majd most jön majd a messiás, aki legyőzi a rómaiakat. A római birodalom rabigáját lerázza. Tehát Jézus nem ilyen messiás volt. Ő nem csupán földi bajainkból akar megmenteni minket, hanem ő miért is jött? Azért, hogy a bűn fogságából megmentse, de nem csak a zsidó népet, hanem az egész emberiséget. Tehát egy téves messiás várásban voltak a zsidók, és ezért nem akarták elfogadni Jézust. De vajon hányszor van nálunk is így, hogy azt gondoljuk, hogy az Isten, Jézus Krisztus szabadítson meg minket valami kisebb bajunkból, és persze Jézus erre is képes, és meg tudná tenni, de ő azt akarja, hogy belássuk, hogy mi az, ami igazán fogva tart minket. Mert ő a bűn fogságából akar szabadítani, és azt akarja, hogy ne az ördög zsákmánya legyünk. Ettől akar szabadítást nyújtani Jézus a mai világban is. Persze, hogy az ember örülne annak, hogyha a külső környezete megváltozna, akár a társadalmi viszonyok is sokkal szabadabbak lennének, ugye minden kornak megvolt a maga nehézsége, de ez nem biztos, hogy igazán boldogságot ad. Mert lehet, hogy a külső környezet megváltozik, véget ér egy-egy korszak, de aztán igazából az emberek nem változnak meg. Ugye mi is átéltük ezt több mint 30 évvel ezelőtt, megváltozott a rendszer, de alapvetően az embereknek az élethelyzete nem lett sokkal könnyebb. Jézus azt mondja, ő örök életet ad nekünk. Ő nem csupán mulandó változást akar előidézni, hanem ő alapvetően
új korszakba, világkorszakba akar minket vezetni, és ez az örök élet korszaka. Erre hívott el minket, és azt mondja, azt ígéri Jézus, hogy nem vesznek el soha. Hogy a pásztor az megvédelmezte a nyájat. Jó 10 évvel ezelőtt egy kisebb ifjúsági és felnőtt csoporttal kint voltunk Erdélyben, Párciumban, és ott Világosi várat néztük meg. Világosi várhoz 2 úton is el lehet jutni, egy meredek, rövid úton és egy hosszabb úton. Akkor mi a hosszabb utat választottuk, és völgyekben mentünk, nem közvetlenül hegynek föl, hanem kicsit kitérővel, és ott találkoztunk egy juhnyájjal. Az egyik bárány az eltévedt a nyájtól, és átment a hegyen, és egyedül maradt. És hát ma már ragadozók annyira nincsenek, akár kint Romániában sem, legalábbis ott, ahol mi voltunk, ott nincsenek se farkasok, se medvék, de mégis akkor abban az időben, nem tudom, hogy most hogy van, de akkor az annak az időben nagyon sok kóborkutya volt, és összeállt egy kóborkutyákból álló falka, és megtalálta azt az elveszett bárányt, és ott előttünk széttépte. Nagyon megdöbbentő volt ez a látvány, volt olyan fiatal, majdnem, hogy éppen gyermek, aki sírva fakadt ezt látva. És megdöbbentünk, aztán utána, hogy megkerültük a hegyet, megtaláltuk a nyájat, és ott voltak a pásztorok, nem is egyedül, hanem többen, és nagy békességben beszélgettek. De nem figyeltek arra a bárányra. Hát Jézus nem ilyen. Mert emberek előtt elveszhetünk, szem elől téveszthetnek bennünket emberek, de Jézus Krisztus mindig figyel ránk. És ebben az élethelyzetben is, ahol amikor talán sokan egyedül érzik magukat, nem jöhetünk ugye közösségben, akkor is tudhatjuk, hogy Jézus számon tart minket. Ha mi ráfigyelünk, ha hallgatunk az ő hangjára, az igéjére, hirdetett szavára, akár így a képernyőkön keresztül is, akkor ő megőriz minket. Azt mondja Jézus, hogy soha el nem vesznek, mert nem ragadhatja ki őket az én kezemből senki. Az én atyám, aki nekem adta őket, mindennél nagyobb, és senki sem ragadhatja ki őket az atya kezéből. Így kell bíznunk Jézusban, hogy ő megőriz minket. Bár nálunk sokkal ravaszabb az ördög, sokkal erősebb, mégis Isten megtarthat az ő kegyelmébe. Nem magunkra kell néznünk, mert mi is olyanok vagyunk, mint a bárányok, a juhok, önmagunkban elesettek vagyunk, gyámolításra szorulók, de Jézusban erősek lehetünk. Jézusban üdvösségre lehetünk, és biztonságra találunk. Isten adja, hogy így Jézus legyen a mi pásztorunk, ahogy az énekben is hangzott, ugye 23. Zsoltár alapján, Jézus legyen a mi pásztorunk, aki vezet minket. Ha halálnak völgyében járnék is, mondja az énekszerző a Zsoltárossal együtt, hideg, sötét völgyben, de mégis semmit nem félek, e végső nagy ínségben, mert velem vagy mindenkoron. Ha te vezetsz, megnyugodhatom minden bajos ügyemben. Isten adja, hogy így meg tudjunk nyugodni, megbékéljünk Istennel, és ővele járjuk ő az életünket. Amen, imádkozzunk. Istenünk, mindenható atyánk, köszönjük, hogy elküldted egyszülött fiadat. Köszönjük, Úr Jézus Krisztus, hogy te vállaltad a megváltás útját. Köszönjük, Úrunk, hogy te ma is szabadító vagy. Köszönjük, hogy te meg tudsz szabadítani minket a bűnből, a halálból, az ördögnek a fogságából. Úr Jézus Krisztus, add, hogy te vezess minket egyen-egyenként és közösségben is. Amen. Thank you.
Imádkozzunk. Mindenható Isten, aki feltámasztottad és urunkká tetted az eltévedt juhok pásztorát Jézust, add, hogy a most hirdetett igédből meghalljuk az ő kereső és megtérésre hívó hangját, és éljünk ő általa. Örökkévaló Isten, szerető mennyei atyánk, köszönjük, hogy Krisztus feltámadásában győzelmet arattál a halál felett, és az örök élet reménységét ajándékoztad nekünk. Köszönjük, Urunk, hogy a feltámadott Jézus Krisztusban nem hagytál magunkra, sem életben, sem halálban, hanem tanácsolsz minket, és kormányozod gyülekezetedet minden napon a világ végéig. Add, hogy az a fény, amely Krisztus Urunk húsvéti győzelméből kiárad, megvilágítsa hétköznapjainkat is. Az ő világosságában járjunk, az örök élet evangéliumának hírvivői legyünk az emberek között. Irgalmatba ajánljuk a betegeket, azokat, akik most is kórházban vannak, talán az utolsó órájukon. Urunk, erősítsd a megfáradtakat. Könyörünk az orvosokért, az ápolókért. Könyörünk azokért, akik otthonukban betegeskednek. Könyörgünk a fiatalokért, az öregekért, az özvegyekért és az árvákért. Könyörünk azokért a testvéreinkért, akik most a héten kísérték el utolsó földi útjukra, szerettüket. Vigasztald meg őket, Urunk. Vigasztalj minket az örök élet reménységével. Köszönjük, hogy mindig mellettünk vagy, életünk utolsó pillanatában is. Add áldásodat hazánkra, népünkre és vezetőinkre. Könyörgünk a világ országaiért, a világ vezetőiért. Adj békességet a mi korunkba. Adj erőt, egészséget és jókedvet minden dolgozónak. Tedd hivatássá kenyérkeresetünket, és add, hogy békességben élvezhessük jól végzett munkák gyümölcsét. Szenteld meg a gyermekek és az ifjak örömét, neveld őket testben és lélekben, előtted és az emberek előtt való kedvességben. Hallgass meg imádságunkat az élő Úr Jézus Krisztusért, aki a dicsérés, a dicsőség mindörökké. És Úr Jézus, a tőled tanult imádság szerint még így is imádkozunk. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket a kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen.
Végezetül vegyétek Isten áldását, Isten népe, az Úr áldjon meg és őrizzen meg téged. Az Úr világosítsa meg az orcáját te rajtad és könyörüljön rajtad. Az Úr fordítsa az orcáját te feléd és adjon néked békességet. Amen. Most pedig a 294-es számú éneket énekeljük. Életünk, ott szebb hajnalra